Sziasztok! A szokásos bevezető angol mondat után mindjárt folytatom. Hello everybody! If you'd like to hear my message in English, you can check out the time code listed underneath the video and skip right to it. Üdvözöllek benneteket! A mai témám egészen sajátos módon csatlakozik a munkámhoz, illetve a mindennapos tevékenységeimhez. Bár elég sok mindent végzek, elég sokfajta munkát végzek a mindennapokban, azért jellemzően az oktatás, kommunikációs tanácsadás, tolmácsolás, fordítás áll ezeknek a középpontjában. És ezek kapcsán rögtön az elején szeretném elmondani nektek, hogy a videófelvétel közepe felé, illetve a magyar felvétel végén egy felajánlást szeretnék tenni azok számára, akik angolul szeretnének tanulni. Úgyhogy remélem velem tartatok, és remélem, hogy végül úgy döntetek majd ti is, hogy minél többekkel érdemes ezt a felvételt megosztani. De először elmondanám, hogy miért is döntöttem így, illetve miről is szól ez a felajánlás. Ugyanis egy nagyon érdekes dolog feltűnt biztos nektek is az évek során, illetve az életetek során, hogy az emberek többsége előszeretettel panaszkodik a munkájára, a főnökére, a kollégáira, fél attól, hogy elveszti az állását, vagy éppen már el is vesztette, és egy ilyen eléggé elkeseredett helyzetben van. És megmondom őszintén, hogy a mentalitásomból fakadóan ez számomra mindig egy kicsit ilyen érthetetlen dolog volt. Én ugyanis egész életem során mindig úgy éltem, hogy mindent szerettem megérteni és megtanulni. Tehát én úgy tekintek a mindennapjaimra, hogy én folyamatosan tanulok. Valószínűleg ezért van, hogy a harmadik diplomámon dolgozok. Nem azért, mert én a diplomáimból élek meg elsősorban, egyébként érdekes, hogy a tevékenységeim abszolút nem kapcsolódnak egyik diplomámhoz sem. Én egész egyszerűen tanulok, mert szerintem az ember egész élete során tanul. Hol iskolában, hol az emberektől, hol könyvekből. Az élet egy folyamatos tanulási lehetőség, és egy folyamatos továbbképzési lehetőség. Tehát az, akinek nincs munkája, én azt gondolom, hogy az nem elég nyitott a világra, és nem elég nyitott önmagára, hogy megtalálja azt, hogy valójában mi is a dolga itt köztünk a Földön. Úgyhogy kicsit ez a videó rólunk szól, rólatok szól, illetve egyfajta segítségnyújtás is. Én azt gondolom, hogy régen, amikor például az én édesapám még baráti körben együtt építettek fel egy házat, ez egy sokkal jobb időszak volt, mert az emberek még tudták, hogy működik a házuk, hiszen ők építették. Ma már azt mondhatjuk, hogy az állatvilágban az állatok közül minden állat tudja, hogy a vackát hogy építse meg, és az ember az egyedüli az, aki szakembert hív segítségül, hogy megépítse neki a házát, amit aztán, ha elromlik valami, nem tud működtetni, nem tudja megszerelni. Tehát én azt gondolom, hogy talán mindannyiunk számára feltűnhet, hogy mennyire fontos, hogy kicsit igenis polihisztorokká váljunk. Ha tetszik, hanem minél jobban értünk, minél több dologhoz, annál jobb. Na most a tanulásnak számtalan módja van, ugye ahogy mondtam, járhatunk egyetemekre, járhatunk iskolákba, könyveket olvashatunk, az internetet böngészhetjük, tanulhatunk egymástól. És én azt gondolom, hogy ez az, amiben a svédek, illetve a skandinávok fantasztikus példával jártak elől, amit érdemes lenne egy kicsit leporolnunk és talán újra felfrissítenünk. Az 1840-es években egy Grundtvig püspök nevezetű, egy dán püspök nevéhez fűződött az első népiskoláknak a beindítása, ami arról volt nevezetes, hogy az emberek végül is tandíj nélkül, különösebb pénzek kifizetése nélkül tanulhatták azt, ami érdekelt őket. Egyfajta felnőtt oktatás volt ez, ami egyébként kívánom, hogy bárcsak Magyarországon is ilyen jól működne manapság. Ennek az államokban van egyfajta múltja még, ott persze fizetős az iskola, de hogy szerintem 40 évesen is neki kell állni, meg 50 évesen is neki kell állni új dolgokat tanulni bizony. Most a népfőiskolákon túlmutató, én azt gondolom, Olssonnak a kezdeményezése 1902-ben megalapította az első tanulókört. A tanulókörök lényege pedig az, hogy az emberek egész egyszerűen kisebb közösségekbe összejönnek és egymást tanítják olyan dolgokra, amit a közösség egyik tagja elég jól tud, és vállalja, hogy ezt a tudását átadja másoknak, illetve segít nekik abban, hogy ezt a tudást ők maguk felfejtsék, felfedjék és megérthessék. 1902-ben indult, ugye, ahogy mondtam, ez a kezdeményezés, vagy ez az újfajta tanulási mód, és képzeljétek el, hogy az elmúlt évszázad, tehát gyakorlatilag a mi időnk végére
Svédországban már 350 000 ilyen tanulókör működött, és az internetes adatok szerint, amit találtam, mintegy 3 millió embernek az oktatásáról gondoskodott. Tehát gyakorlatilag teljesen ingyen, és az emberek maguk között ilyen nagy számokban megoldották a továbbképzést. És azt olvastam, hogy végülis, hogyha elnézést, ezek szúnyogok, nem ilyen furcsán érzem magam, tehát hogyha még figyelembe vesszük azt is, hogy egy ember mondjuk több tanulókörbe jár, akkor is ezek az adatok minimum egy másfél milliós létszámot érintenek. Tehát képzeljétek el, hogy itt vagyunk ebben a nagyjából 10 milliós Magyarországon, és ennyi embernek megoldhatnánk magunk között a képzését, továbbképzését, mikor, ha egy kicsit nyitottak lennénk, hogyha nem a pénzre koncentrálnánk, hanem arra, hogy ez milyen fantasztikus lehetőséget rejt magában. Tehát én, ahogy általában az életem során mindig is így működtem, hogy szerettem példaként előjárni, most ismét példaként szeretnék előjárni, és én azt mondom, hogy angol tanárként, valószínűleg sok angol tanár nem fog ezért kedvelni, de úgy döntöttem, hogy egy online tanulókört fogok beindítani, amire a jelentkezéseteket várom. 6-6 főt szeretnék 2 csoportba elosztani, lesz egy kezdő-újrakezdő csapat és egy középhaladó. A kezdő csapatban legalább 1, de inkább 2-3 olyan ember jelentkezését is várom, aki állítja magáról, hogy már pedig őt képtelenség megtanítani angolul, ugyanis ezeket a helyzeteket szeretem legjobban. Minden kihívást nagyon szeretek, úgyhogy bátran jelentkezzetek, ez ingyenes lesz, és gyakorlatilag együtt fogjuk felfedni, én segíteni fogok nektek, hogy megértsétek azt, hogy tényleg játszva meg lehet érteni, hogy mennyire érdekes és beszédes és egyszerű ez az angol nyelv. Én ezt megmutatom nektek. Azt gondolom, hogy ebből egyébként tanárok is tanulhatnak. Én tudom, hogy az én tanítási módszerem nagyon jó, az országban egyedülálló, úgyhogy várom a tanárokat is, hogy becsatlakozzanak, tanuljunk egymástól, várom a visszajelzéseket, és még egyszer mondom, várom a jelentkezéseteket ezekre az órákra. A videó alatt kiírt e-mail címre tudtok levelet küldeni nekem, és kifejezetten kérem, itt természetesen budapestiekről van szó, heti 1 alkalommal fogunk 90 percben együtt tanulni. Szeretném, ha legalább 1 ember jelentkezne mindkét csoportban, akinek lehetősége van helyet biztosítani egy táblával együtt, ez nagyon sokat számítana. Tehát még egyszer várom a jelentkezéseteket, és természetesen nyitottnak kell lennetek arra, hogy ezeket az órákat meg fogjuk osztani az interneten, tehát hogyha téged zavar az, hogy a hibáidnak a logikáját, mert a hibákban is van logika, visszafejtjük, hogyha te a hibáidat hibának éled meg, akkor azt gondolom, hogy ez nem lesz megfelelő tanulási módszer, de hogyha te szívesen boncolgatod azt, hogy a te hibádnak mi a logikája, és szívesen megérted a saját logikádat, és javítod azt át velem együtt, velem a segítségemmel az angol nyelv logikájára, akkor viszont a mi osztályunkban van a helyed, illetve a mi tanulóközösségünkben, tanulókörünkben, és várlak téged szeretettel. Küldjétek el ezt a videót mindazoknak, akik szerintetek érdekeltek lehetnek, és kíváncsian várom, hogy mi lesz a fejlemény. Jó, ennyi most magyarul, és akkor váltok angol nyelvre. Hello everybody! Today's message is going to be a little bit shorter in English because mainly I just made an announcement in Hungarian, and this topic today is mostly focused on my Hungarian friends. I'll tell you about it and give you a short overview. The idea behind today's announcement was that throughout my life, numerous times I've heard people complaining about their jobs, their bosses, their colleagues. I've heard people being afraid about losing their jobs, not being able to do anything about the fact that they're unemployed. And honestly, I don't know how to relate to that because throughout my life, I've always approached everything with the attention or with the interest, with the purpose of wanting to learn something. You know, I'm working on my 3rd diploma, and still I can tell you that in my professional life, what I'm doing is not directly connected to any one of those diplomas that I've earned. So if you have this mindset, if you constantly want to understand things, whether you learn something through the internet or you learn it in school or from books, I think it will
prepare you for a lot of things that are happening nowadays in the world. And I think that's going to be crucial. We live in a world today where people no longer know how to build their house, which when my parents were young was unheard of. My parents built homes with friends, you know, they cooperated, they worked together. And what's most important about it is that they understood the house that they built for themselves. So if they needed to fix something, they knew how to do it because they built it. And if you look around today, what do you see? Animals know how to build their homes, you know, and we are the only species that has no idea about how to build a home unless we call expert help. That's, I think, ridiculous. We need to change that. And in order to change that, I think we can employ something very wise that Scandinavian people launched together. There was a Danish priest by the name of Grundtvig, I can't pronounce it, sorry, Grundtvig, and I hope you'll find it on Wikipedia. If not, I'm gonna put it underneath the video so you can check it out. Because what he did was very important. He launched the first folk high school or folk community colleges where people could learn without having to pay tuition fee. All they had to take care of was room and board, and they were able to learn whatever they wanted to find out about, whatever they wanted to get skilled in. And a next step to this idea, in my opinion, is something what Oscar Olsson developed. Grundtvig was established this kind of school first in the 1840s, and Olsson established the first study circles in 1902. And by the end of the last century, which was our time, you guys believe it or not, there were 350,000 study circles in Sweden, which means, based on internet numbers, there were a total of 3 million people whose life was influenced by study circles, who were able to gain knowledge and skills through this method. And what study circles are about is basically, it's the idea of teaching each other and learning from each other. So there are things that I know better than others. There are things that I can learn from others. And in these study circles, people gather around to uncover a topic together. And that's basically what I decided to do. I'm going to be an example, and I offered to my Hungarian friends to teach them English. So I'm accepting students at beginner and intermediate level, and I will be uploading my videos to show people how we can learn together and uncover a topic together for free. And I encourage you to do the same. If there's anything that you feel you're skilled at, find people around you who would love to learn from you and form study circles. All right? So thank you for your attention, and I look forward to hearing your stories. Please post your comments and let me know how your study circles are going. Take care. Bye-bye.